Total Car erőmérő következő autója, ez a Mazda 3-as, a Skyactiv koncepció gyereke. Azért fogalmazok így, mert azt szokták mindig mondani, hogy Skyactiv motoros, ami részben igaz is, mert a motorja is a Skyactiv koncepció része, de a Skyactiv ugyan egy marketing elnevezés, de sokkal inkább túlmutat azon, hogy csak egy motor legyen, ugyanis a Mazda mérnökei leültek és megnézték az autón az összes olyan pontot, ahol tudják csökkenteni vagy a súrlódást, vagy az egyéb ellenállásokat. Például a váltónál is nagyon sokat agyaltak rajta, hogy hogyan csökkenthetnék a fogaskerekeknek a súrlódását, és így ez a sok kicsi sokra megy. A Skyactiv Mazdák kevesebbet fogyasztanak, jó a károsanyag kibocsátásuk, és végül, de nem utolsó sorban, ugye már abban az időszakban jelent meg, aki már mindenki úgy tudta elképzelni az euronormák teljesítését, hogy turbóval, kompresszorral kombinálta a motorjait, általában turbóval, ezek pedig még szívóval tudták az Euro 6-ot, és tudják az Euro 6-ot. Ez egy benzines, 2 literes, 165 lóerős, aminek 14 az 1-hez kompresszió viszonya van, ez párját ritkítja. Ebben a régióban már könnyen öngyulladásos égés van, stb. Ide nem szoktak elmenni a gyártók, de nem a Mazda. A Mazda mindig különleges, mindig próbálja a határokat feszegetni. Gondoljunk csak az RX-8-asra, a Wankel motorra. Ez is egy ilyen különleges koncepció ezzel a Skyactiv felépítéssel. Most pedig meg fogjuk nézni, hogy ez a 165 lóerős, 2 literes mit tud itt a teljesítménymérőpadon. Ő egy éve van meg, körülbelül 10 000 kilométert tettem bele azóta. 56 000 kilométerre vettem, most 66 000 kilométer. Előtte is egy Mazda 3-ason volt, egy 2004-es BK szériás, az még egy 1.6-os dízel volt, ugye ez a Peugeot féle. Én azzal is nagyon elégedett voltam, nagyon szerettem, úgyhogy mindenképp Mazdát akartam következő autónak is. Eredetileg 6-os szerettem volna, de igazándiból felesleges volt annak a mérete, meg árban is azért az sokkal magasabb, és ez egy nagyon jó ajánlat volt. És ez a 10 000 kilométer alatt mik a tapasztalatok vele? Hát olajat már cseréltem benne, igen. Tehát nem hibásodott meg, de például a fogyasztása? Hát az 6,5-7,5 liter között alakul, elég sok rövid távon járok, ilyen 8-10 kilométereket leginkább, és akkor néha van egy hosszabb út. És teljesítményméréstől mit vársz? Szerinted 170 Hát pont azért, mert hogy sok rövid út van, én nem hiszem, hogy pont a 165 meg lesz, de egy 155 szerintem biztosan. Mazda 3 Skyactiv mérése nem hozott nagy meglepetést, 152 lóerő, 196 Nm, nagyjából 10 lóerővel és 10 Nm-rel maradt el, ami általában szokásos ezeknél a szívómotoroknál. Viszont a görbe formája elég érdekes, a nyomaték görbe. Itt középen van púpja, tehát ez a motor 3000-től 5000-ig ide van hangolva, itt kell használni, itt lesz jó. Egyébként pedig egy szép teljesítménygörbét rajzolt a motor. A hangjáról nem tudok mit mondani, mert egyszerűen még terhelés alatt nagy fordulaton is egész csendes volt, tehát semmi hangot nem lehetett hallani. A tulajdonos mennyire elégedett a méréssel? Hát 155-öt mondtam, most 152 lett, szerintem teljesen rendben van, meg igazából én úgy érzem, hogy az autónak semmi baja, úgyhogy ez a legfontosabb. Ebben szinte biztos vagyok, hogy az autónak semmi baja nincs. Ezek a szívómotorok nagyon-nagyon ritkán hozzák azt, ami a könyvben benne van. Itt is hasonló a helyzet, de nagyon szép alakú a görbe, szépen ment a motor. Köszönjük szépen, hogy elhoztad. Köszönöm a lehetőséget. A Total Car erőmérő következő autója az egyik személyes kedvencem, az első szériás 986-os modellkódú Porsche Boxster, a faceliftes változat, tehát már a 2.7-es motorral, 220 lóerő papíron, megnézzük, hogy mennyi lesz itt a mérőpadon. Mi is kíváncsian várjuk, ha ti is kíváncsiak vagytok, iratkozzatok fel a Total Car YouTube csatornájára, mert még sok érdekes autó jön.